Hello, hello, sziasztok, üdvözlök mindenkit, én Weber vagyok, és ez itt újra a The New World, Aeternum, és folytatjuk tovább a sztorit, megcsinálgassuk a kis küldjeinket, megpróbálunk minél tovább eljutni, így a másik részben, úgyhogy aki még nem tette, és szeretne továbbra is kapni értesítést, vagy ha még eddig nem kaptál, mivel nem vagy követő, akkor nyomj egy követést, és a névjegyzékbe ott vannak a többi platform, ahol elérhető vagyok, meg a panelekben vannak információk, ha gondolod, azokat is nézd végig. Üdvözlöm a YouTube VOD nézőket, ti is, nektek is üzenem, hogyha még nem tettétek, és tetszik ez a tartalom, és még nem vagytok feliratkozók, akkor iratkozzatok föl. Nyomjatok egy lájkot, vagy akár diszlájkoljatok. Írjatok kommentet, hogy tetszett-e, vagy nem tetszett, hol lehetne javítani, vagy mit lehetne fejleszteni, vagy hasonlók. A meglátásatok, nyugodtan írjátok meg. És ha szeretnétek a Twitch-re is átjönni, hogy élőben nézzetek, akkor pedig a videó leírásában ugyanezeket a linkeket, amik a Twitch-en ott vannak, azokat ugyanúgy megtaláljátok, csak annyi, hogy ugye YouTube helyett a Twitch linkje van ott. Meg csatlakozzatok a Discordhoz, mert hogyha többen szeretnénk New World-özni, akkor én szívesen alapítok egy ilyen közösség alapú klánt, de hát ugye nagy közösség itt nincs, de ha véletlen lenne, akkor nyugodtan csatlakozzatok, az Aaru szerveren vagyunk fönt, és én vagyok fönt, és ja, csináltunk egy nagy klánt, ha úgy van, de nagyon igazából csak a sima sztorit viszem ki, megpróbálok minél több mindent megcsinálni, szép lassan persze. Ha kíváncsi vagy, hogy milyen volt a játék megjelenésekor, és hogy miket csináltunk akkor a többiekkel, akkor érdemes visszakeresni a YouTube csatornán a régi New World-ös lejátszási listát, de amúgy majd kommentbe berakom. És ja, vágjunk is bele, mert nincs sok időnk. Most mondjuk ez egy kicsivel hosszabb stream lesz, mint szerintem az előző, nem tudom, hogy mennyi volt az előző. Na, itt is vagyunk. Na nézzük, ugye felvettük az előző részben az összes küldetést, amit tudtunk. Igen, itt kell valakivel beszélni még. Vagy Halloween event van. Ah, our brave newcomer returns. I understand the Knight Regent dispatched you to the mines. A lot to ask of a guest, but it's her prerogative. Do tell, though. I hope the situation there wasn't as dire as it sounded. She said that, did she? Well, yes, I do recall receiving at least one dispatch. But her demands were absolutely out of the question. The foreman wanted us to send all our knights to help defend the mines, but that was, of course, impossible. With all the preparations for the return of the true heir, we simply can't dispatch our knights everywhere they're needed. I was preparing to send a few knights, but then I was told that you had been given the task. Oh, by all means, tell her I will come as soon as I finish my vital work on behalf of the true heir, which was proceeding apace before I was interrupted. Tell her it won't be long. And thank you for your service to Pride One. Ez megvan. Jó, nézzünk a körbe.
Most kell ide lemenni, ugye? Devil Query. Ja, meg ide le. Na jó. Meg itt van valami coding source, the place. Ez itt a izében van. Felül. Menjünk szépen. Most azért elég gyorsan fogunk fejlődni, mert szerintem 15, mikor 15-én vagy 16-án streameltem valamennyit a játékból, azóta nem léptem be, szóval van egy. But without Minister Lochner. I assume he claimed he was too busy with his preparations. Perhaps it's just as well. As Knight Regent, it may be best if I handle matters personally going forward. Van szinte egy jó pár level színnyi rested XP-nk, szóval gyorsan fog menni a levelezés. While you are away, Foreman Musa visited and related the whole story from the mines. She says the day after the mysterious tablet appeared, lost pirates attacked the mines, seemingly out of nowhere. These pirates could only have come from the Beseth shore to the north. There was a den of brigands there, and now they are apparently lost. This seems to be an alarming trend, and we must find the source of it. I have already dispatched Sir Payne to the north, which is my duty as Knight Regent. Lochner will not be pleased, but perhaps he will now deign to pay me a visit. You are eager and courageous, and it is most welcome. My hope is that you and Sir Payne can deter the pirates from further incursions and discover what drives them. May fortune go with you both. Ha váltom a végén mondja, hogy Mayfly. De miért? Ja. Start now. Igen. Az a halas küldi. Azt ki kéne szedjem tényleg Journeyből. Pumpin. Ez a fishing quest. Oké. Csak amit akartam. Stone Mining Borders. Chopping Greenwood. Ezt megcsinálom, ezt a kettest itt. Ez micsoda? Tudom, itt errefele kell menjek. Lesz ment. Akkor kezdjük el vágni a fát. Jó, mondjuk ez pont nem. Banana tree. Mondom, ez is Greenwood. Szokásos, nagyon izgalmas tevékenységek a New World-ben. De hát ezt is meg kell csinálni. Na még egyet, csak kell elvileg követ ütni. Hát ha esik majd ki. Mit is keresztünk mindig? Mi volt a neve? Nem jut eszembe. Még az, hogy táskabővítéshez volt jó egy kis kődarab. Jaj, csak nem tudom mi a neve a kis kődarabnak. Az volt az izgalmas. Akkor jó pár izét. Ja.
Drácsázom kaput. Lehet még azóta is azokat üti, nem? Legyen meg mind a 3 táskájára. Oké, és ez megvan. Mondd meg vissza. Mindjárt megnézem, úgy valahol meg lehet nézni talán a craftolósnál. Weapon craftingnál. Vagy nem, nem is a weapon craftingnál van, hanem a izénél. Ezt elolvastam? Ja. Woodcutting, timber. Ja. Stone cut. What? Hogy is kellett a táskát? Armory, mi? Armory. Nézzük, az embereknek milyen házuk van? Ezt nézzük meg. Mik vannak bent? Igen. Oké. Thematic later. Ez alchemist, de nekünk a izé kellene. Az is itt van valahol, nem? Ebbe lesz. Tinkering. És itt nem itt kéne legyen a bag. Component. Ja nem, ez a izé, kemes, nem itt van. Itt van, és a craft mode, ez az. Itt van, Silver of Other Stone, ez az. Ennyit ütögettük azt a szalt. Azt mindig dobta ezt a szalt, Chunk of Other Stone-t. A lákkot meg még melyiket dobta? Nem azt dobálta állandóan. Chunk of Other Stone-t. Nézed a végét és hú megörülsz, hogy egy Other Stone, hát nem. Az nem az az Other Stone. Great! You brought exactly what I needed. The right type and the right amount. Were you old? You're a good person, Rajal Sadak. You're going to do very well here on Aeternum. I hope to see more of you. Have you made friends here? You seem like someone a person would be lucky to call a friend. Back home in Syria, we always repay favors. You've helped me words to live by, Rajal Sadak. You could be knight material, and I want to see you make it through a few more summers at least. Has anyone taught you how to make a sword? I suppose I must do everything around here. I'm sure that once I teach you to make a sword, you'll be able to supply armories. You have that industrious look about you. Oké. Tényleg nézzük meg. Kaptunk még egyet. Gathering Standingen. Oké. Tavinyó. Open.
Hogy is van a compare? Mining luckot ad. Szétszedem. Extra packets, az hol is van? Itt kell legyen a packets, még nem lett behúzva, most kaptam meg. Ja, ezen is van a Deathstone kieg. Oké, és ingot. Úgyhogy menjünk oda. Miért van még nálam vas? Ezek szerint van, akkor vas még nálam. Ja, mert most kaptam, szerintem azért. Iron ingot, bónusz 3. Oké, scrapped, long sword. Iron long sword. Van valami kiegészítünk hozzá? Intelligence dexterity. Azóta tudunk hozzárakni 16-ot. Dislike, infected. Nézzük meg, legalább jobb lett, mint az enyémé. Szerintem ezt szétkapom. Paré. 255, 163, slash, dexterity. Az a baj, dexterity ad ez meg. Mindegy. Amíg nem kapok egy másikat, addig jó lesz. That's a fine-looking sword, Rashal Sadak. You would almost rival the swords in Syria. I'm not surprised. It's what I've come to expect from you. Drop by at the tavern any time you want to drink, all right? I'll tell you stories of the High King Artorias you wouldn't believe. Na. Visit a project board. Font van. Nem kell sokat bevállalni, csak egy-kettőt. Ship, igen. Pont nix. Pont links. Automation. Van 10 izénk, szerintem ez complete is. Ja. Na, ezt megcsináljuk még. Meg is vagyunk vele. Recommended ever fall. Okés. Kettes. Ja, ez K, ugye? Ja. 10 van. Kis HP. Így nem. Oké. Ennyi volt. Rested XP. Nice. Hát most meg egy kevés, egy level szintet adott. Na, akkor ugye le kell menni a pályátökhöz, és alatta van ott a másik küldi. Jó van, akkor megyünk ide. Van errefele. Utána el tudunk jutni addig, hogy 30 körül legyünk. Majd úgyis alakul.
Félkönyv mit üt. És sebez az a kard. Van még poisonünk amúgy a kardon. Worldwine. A backstab miatt voltam úgy. A 180-as ütések. Itt is volt egy a végén. Na, most nincs itt tele kis izékkel, mint bétába. De itt ez meg volt talán, vagy nem volt meg? A pirátos, és a... De szerintem lehet, hogy az meg volt, úgyhogy ez most a... Good of you to join us, my valiant friend! I heard about your heroics at the mine. You definitely have the makings of a knight. For now, we are simply grateful to have your support. Not quite a full contingent here, I'm afraid. Before you do anything else, you must build yourself a campsite. It's the wise move when we're this far from Pridewen. There's a splendid spot nearby. Set your tent, relax a bit if you like. We'll be here. Bush. Még itt bush van. Lehet, hogy most ezt mégis csak a pirátus, mert addig azért nem jutottam el. Talán egy órát játszottam vele. Ott az Oldvine. Ah, you're back. I'm at a bit of a loss here. A few months ago, this barren beach had nothing but a smattering of pirates. Now it appears to be a war camp, with more pirates and supplies arriving by the minute. Indeed. It's gonna take an army to drive them out, and we currently lack an army. Perhaps we should pursue a more honorable approach to resolving this conflict. You two stay here and defend our position. I will go forth and challenge the leader of the pirates to a duel. And when I am victorious, I will demand that they withdraw from these shores forthwith, never to return. Oh, well, yes. Good point. I suppose our options will be more limited then. I'm afraid I'm not much of a strategist in a scenario like this. What do you think would be most prudent? That's a grand idea. They've been unloading cargo using the smaller rowboats. If you can destroy their rowboats and all the cargo they've dropped, that would slow them down. I'll stay and keep an eye out for their leader. Ja. Megyünk is ide le. Ó, az nem jött össze.
Ja, tényleg ütni kellett. Pantani. Na még egy ilyen holdó, vagy holdó, még egy ilyen régi bor, azt meg is vagyunk vele. Egyet be kell dobni. Ja. És... másik meg úgy ott van. Csak megütnek a végére. Lehet visszamenni. Ugye mehetünk a másik kalóztáborba. Come on, you stiff-necked fool! What possible interest would I have in spying on this pathetic little outpost you got here? You see, that is precisely the kind of thing a spy would say, particularly when she was caught creeping around near our camp. Tell me this then, Sir Wisdom. What exactly would I be wanting to learn? How you scratch your arse in an iron suit? Ha! Trying to distract me with insults, eh? But it won't work. Took your sweet time getting here. I was sizing up the pirate base until this suspicious sod nabbed me. Can you tell him I'm not a spy? Yeah, very funny. Ah, well, if you know her, then I suppose that we could give her another chance. But I'll have my eye on you, young lady. Better keep your eyes to yourself, unless you want them poked out. Kiss. Bravo, my bold friend! I feared the pirates would overwhelm you, but it seems you are nigh unstoppable. And I suppose if you're willing to vouch for Miss O'Malley, we'll give her the benefit of the doubt. For the moment, at least. The woman claims she snuck into the pirates' den and there are hundreds within. But can we really trust her? After all, she is a pirate herself. Very well, then. If she's to be believed, the source of this plague on our lands may well be inside. You'll have to hear her account yourself. If you're willing to venture into the den on her word, then so be it. We'll hold this position, but be wary. The pirates were fierce even before becoming lost. Oh, itt van egy mellékküldés. Have you ever met such coordinated pirates? It's like they went to school or something.
How will people ever find their way to Bridewin if they can't even survive this beach? I was a baby and an absolute terror. Folks here say I used to leap out from behind trees and startle them. My bag had a fleur-de-lis, and I spoke a little French back then. Royal? Ha! Hardly. I just want to make these pirates cry for their mothers. If only they didn't have so many weapons and barrels of gunpowder. Oh, what a good way to turn the barrels on them. Sneak up on the pirates, light their barrels, and then boom! Pirates blown to pieces! I'll keep watch here and make sure no one foils our grand plan. Well now, I do hope you straightened everything out with Sir Pain in me arse. I tried to tell that sod, if you want to defeat these pirates, I know the way. Not spying so much as taking a measure of the place. Heard there were pirates up here and thought they might be sitting on some valuable loot. And they've got some loot, sure enough. But they don't even seem to care about it. I guess that's what happens when you lose your soul. I'll tell you. But if you go in, I'll be expecting some treasure in exchange for my information. I worked hard for it after all. So here it is. There's a glowing altar in there, and the bastards are drawn to it like flies to a carcass. Smash the damn thing, and I bet they'll all buzz off. For someone like you, maybe. Not for me. But hey, don't forget our deal. Snatch me up some valuables in there, and we'll be that much closer to getting a ship. Na, volt irány. Ja, itt vannak vasak. Mondta, hogy egy-kettőt ki kéne üssek. Akkor folytassuk tovább. Viszont make your pirate suffer. Igen, ezeknek is csak rá kell ütni. Itt is egy hold, és ott belül is van egy holdó. És tudatos szint. Tényleg a kardra nem is adtam rá a skilles dolgokat. Ha már vissza is jött ez? Ez, akkor meg is van az 5. Lootolgassunk. A végén majd jól fognak jönni ezek a szarságok. Nekem K kell. Think. Weapons. Itt volt még valami. A hatchet. Melyik is volt az ízi, ami... Itt valahol van egy olyan, hogy... Visszatölti a HP-t, a fele volt a hatchetnél.
Nem most adta meg. Search Altar. Az itt van bent valahol. Searchable. És egy... LOL! That was magnifique! You're Andy with gunpowder barrels. Had Sir Payne witnessed this, he might have even made you a squire. Oui, Sir Payne sees the spark of a knight in me. I have to train more, and fight more, and impress the regent. But you'll see, I'll become a knight soon. Then everyone will call me Sir Ash. Yeah. Well, now, look who made it in and out of the pirates' den safely. I knew you could do it. Unlike this sod. Tell me, did you find that glowing altar? See there? We make a good team. I go in first, all sneaky-like, and get the lay of the land. Then you follow up with force, taking care of business. Of course, for a partnership, it's vital all parties profit in a venture. Now that's a right decent friend. This'll get me a bit closer to securing my ship. And Sir Payne and me ears let slip that the Knight Regent wants to hire scouts. I'd say that job has my name on it. So I'll see you back in Pridewin. Jó. Igen, még beszéljek vele is egy kicsit. No surprise there. Miss O'Malley gets what she wants and disappears. I do hope your courage accomplished more than padding her coin purse. I can only imagine the filth you had to wade through to reach the heart of the pirate's den. Did you find the foul sorcery Miss O'Malley claimed was there? Interesting. Perhaps that's why we're seeing even fewer of the scoundrels coming ashore than before. This revelation should be taken back to the Knight Regent with all haste. I must keep vigil here. Ensure these scoundrels don't attempt any further incursions to the south. You must go alone and go quickly. Use the spirit shrine to return to Pridewin. It's a bit jarring, but time is of the essence. Na. Lazzunk vissza. A városba. Hol is van itt van? Az azért ez jó volt, hogy nem a város szélébe rakott ki, hanem kivitt egyből. Visszahozott ide a küldi adójához. Yes. Na.
Hagyjuk azt, utána a többit. Úgy tudom, hogy most cinematic lesz, úgyhogy most már nem nyomom el. I have to confess, seeing you return brings me a great deal of relief. I need people I can trust, now more than ever. In fact, your enterprising friend Grace O'Malley was here. She drives a hard bargain, but I am strongly considering her offer. Grace says she was with you up north, and the pirates were rallying to some strange altar. Is it possible it's connected to the tablet from the mine? Exactly. She's been studying the fragments you brought back from the mine for a while. Surely she's learned something. If so, I would ask you to work with Moira to follow up on any leads. I, unfortunately, must attend to less pleasant matters. Yes, you've earned that right. I must soon deal with Minister Lochner's disrespect head-on. He's avoiding me, and there are things he must answer for. I must handle this myself, though. You should seek out Moira straight away. Dealing with this plague of lost is the kingdom's highest priority. Okay. Yes. Ja, fönt van a másikon. Yeah. Oh, just the person I was hoping to see. Comparing the tablet fragments to other stonework from the region, I believe I found where it came from. I know you've just returned from the north. If it's true that the pirates are indeed all lost, did you see anything similar to the tablet? Well, it's hard to say for sure, but it's possible it comes from the same place. The ancient ruins of Caladan in the Eastern Wood. Caladan, and indeed all the ruins of Aeternum, are shrouded in centuries, if not millennia, of unsolvable mysteries. Of course, and you are better suited than I am. Before you go, however, let me tell you what we do know of the ancients that once walked these lands. Aeternum's ruins tell the tale of a magnificent civilization that once dominated the island. Its architects, the ancients, discovered or possibly created the energy we call Azos. In the millennia that followed, humanity came from countless prehistoric cultures. Sumeria, China, Egypt, and more. They were called to explore the sea, summoned by the ancients to this island. These early arrivals worshipped the ancients as gods. They toiled under the ancients' guidance, building hundreds of monuments and towers. But humanity's savage nature could not be tamed. Wars broke out, and amid the chaos, corruption first appeared. To combat this new menace, the ancients imbued a chosen few with gifts. These heroes were granted monumental powers and life eternal. The wars raged on for centuries, and the ancients blessed entire armies. But most of the human vessels degraded into mindless skeletal warriors. Those wars ended millennia ago, and the ancients disappeared. But their haunted guardians still protect the ruins, oblivious to the fact their cause has long since lost its meaning. Now you know why most on Aeternum avoid ruins at all costs. I myself have only visited Caladan once, but if we're to find answers, that's where they'll be. You're a brave soul, but don't go too deep. There are unspeakable dangers down there. Stick to the surface. That's where our tablet came from. Go, now. Go now.
mindenképpen Lockneyről kell beszélni már. És az ott... Nem, az egy másik Lockney. Valamit meg kell nézzek gyorsban. Pillanat. Köszönöm Jimmy a követést. Valami itt nem kosher, igen. Itt ez. Megnézzük meg a chat. Csatorát. Share. Jó. Jó is lesz. Jó. Na, menjünk is tovább. Oh, yeah. I can feel the party coming on already. We got wine and honey cakes. It's gonna be a feast. Gonna be a feast. Ja, tabot akartam amúgy. Ez hogy van? Igen. Mit kéne ezzel csinálni? Sentry, open. Sentry. Az mehet be. Having van. Stop nem kell, nem kell. Nem kell. Gauntlet nem kell, ez... Strength. Kell. Jó. Ja, lockni. Vissza. Well, if it isn't the Night Regent's new page. On an errand even now, I presume. I am curious what merits such urgent attention when Jay's duty as regent so soon draws to an end. The Night Regent should not be conducting affairs she can't reveal to her people. Wouldn't you agree? I've served as Pridewin's minister since before her birth. I should be informed of this matter. You presume much, Page. I simply wish to convey any pressing matters to the true heir when he arrives. Keep your secrets, but know this. Pridewin will be united as never before to honor the royal bloodline. Nothing else matters. Festival Caladan. Oda tudunk egyáltalán... Aha, tudunk gyors utazni oda. 10 az ott. Az a játék még mindig hangulatosan, hogy... Itt egy mellékküldi. Did you venture forth for freedom or fame? I came here to live happily with my sweetheart, a Moorish woman. We both fled from impending execution for our forbidden love. Who knew I'd one day crave death, like water in the desert?
It is when you're the reason your woman is no more. Even the moon burns you. Fatima's soul gave up on me. She came to me in a dream the other day and asked me to piece together this mirror. But I don't have all the fragments. Would you? Fatima said if I piece this mirror for her, she'll finally find peace. The peace I stole from her. Oh, we were so happy once. But all the sacrifices we made. Have you ever been with someone and yet felt so alone? Oké. The ancients clearly had ways of controlling the Guardians. I wonder if it's the same magic that powers the altars. I found runes here that light up when the lost come near them. Maybe there are more objects like these within the nearby ruins of Antares, so I shall continue my search there. For the true heir of restoration of Prydwen's glory, we will find a way to unite behind the royal bloodline once again. Az megvan a sád, úgyhogy már csak a papírok kellenek. Olyan jó amúgy ezeket a szarságokat összeszedni. Authors in Caladan seem to have some sort of power over the lost. Power might be the wrong word, but definitely some kind of influence. I can use young geezer's knowledge to figure out how to channel this. Azoknak a legjobb, akik nem szedik össze, és szép lassan elkezd növekedni a materiál szint. Nem tudnak craftolni újfajta materiált. Meg kell hozzá átalakító. Boot obsidian, szedd. Hova kell menjek? Vissza. I'm thankful to have found you, young one. I fear I may have missed some additional clues on the fragments. I came after you right away. Before I speak further, however, did you find anything of interest in the ruins of Caladan? Anything at all? Locknear? Out here, studying the ruins? Why, that makes no sense at all. Let me see these notes you found. These notes are very troubling. It's hard to say exactly what Locknear seeks to achieve, but it does not seem like it's for the good of Prydwen. Yes, that much is clear. But we cannot leave yet. In my further study of the fragments, I saw new clues. The tablet's not from Caladan, but rather Antares. I know I've already asked much and offered poor direction, but Antares is close. I'm pleading with you. Please investigate before we return to Prydwen. Whatever you find, come back, and then we will return to Prydwen, inform the Night Regent, and confront Locknear. I will wait here. Do hurry. Gracias, kind soul. Fatima always loved her mirrors. With this last fragment, she can have her final one. She said mirrors have a certain magic to them. And I can sense the energy in this. Almost a strange calling. Yeah.
Erre fel kell tovább menni. Kaptunk valamit? 3-at is, vesz ki. XP. Sending ilyen. Storage. Faction repo. Faction repo. Ami átvágunk itt az erdőn. Ja! Ötös. Cranberry. Hogy befért oda a 4. A terasz. Na gyere már. Meg kell nézni talán a izéket, olyan kőbevéses cuccosokat. Ó, igen, már tudom, hol vagyok. Ah, ügyes vagyok. Jó. Akkor most... Hoppá. Besz. Amikor csak ki kell kerülni valamit, ne sebződjél, de te azért is belemész. Jaj. Az kb. Ugyanígy csináltam a bétában is talán. De ez amúgy ez szerintem új. Ha jól rémlik. Nagyon sok új aspektusa van, meg új küldetés van. Meg ugye mivel elég volt, azért nem tudom pontosan, hogy melyik hogyan, meg miként kapcsolódott a sztorihoz, meg mikor. Úgyhogy ez kicsit homály. Your friend Grace has come with dire news from Pridewind. But first, you have to tell me what you found. Any further clues to Lochner's plans? Is that what the bastard's up to? That's more twisted than even I imagined. But it might explain what happened back in Pridewind. The Night Regent went to confront the good minister, and instead, she found him leading a crowd down south to welcome the true heir. Now that's not so strange. If Gawain has arrived, it makes sense. Perhaps this is a misunderstanding, and Lochner is simply trying to lead the lost away. Call yourself a sage?
Look past your scrolls to see the man's behavior. Even the Night Regent knows Lochnear's gone mad. And let me tell you, she's not happy. I don't know if she's thinking that far ahead yet. She just hopped on her horse and rode off, shouting at me to find you and meet her at Purdue Farms. Ah, then she's expecting a fight. Going to find Sir Priscilla, a fellow knight and confidant who hasn't come to Pridewen in many moons. This is serious. Though my scrolls may not have all the answers, I might find a way to counteract this sorcery Lochnear seeks to employ. I should return to town. Very well. If Sir Gawain doesn't arrive soon, there may not be a kingdom left for him to rule. I hope this all starts making sense soon. The Night Regent asked me to scout the eastern farms on the way, so I'll mark Sir Priscilla's place on your map and meet you there. Good winds to us both. Na mondjuk ezt pont nem értem, és ezt a bétában is észrevettem, mert hogy van itt a dialógokban, nem jelez ki ugye, mint válasz lehetőséget, szóval ő kéne beszéljen, és akkor hallgassad. De ugye kint van az E betű, mint következő ugye bekezdésnek a ilyen kisebb skippelése, és csak azzal megy tovább. De ugye alapból csak az adott karakter beszél, aki ugye kezdeményez. Nem kell neki válaszolni, úgymond válaszolni, hogy a karakter nem válaszol senkinek kb. Hogy ez nem lehetett volna folyamatosan nyomja tovább? Mert valamikor tovább engedi, de valamikor megáll, és akkor nem tudod, hogy most akkor vége van a dialógnak, vagy még lesz valami. Na most ugye direkt úgy játszom, hogy tényleg én is végigolvasom, és végignézzük, végighallgassuk, hogy mit beszélnek a karakterek. De így what the fuck ez a dolog, hogy oké, hogy amikor ugye válaszolnunk kell, de igazából az is igazából ilyen felesleges opció, mert tényleges választási lehetőség nincs. Mint más válaszoljunk, vagy többféle válasz lehetőség lenne. Szóval nem értem ennek a lényegét. Igazából csak annyit kellett, hogy csináljanak, hogy egy 5-6 másodpercre benyomjanak egy ugye karakternevet, és utána a szöveget, amit ugye kéne válaszolni, és ennyi. Nem kell külön válasz, és az automatán tovább menne a dialóggal, szóval. Dobott egy potion-t. Nice. És ezek hova kell menjünk? Ide megyünk vissza. Pedig a farm. Ja, még van izém is. Weapon Mastery. Okay. Van még? A izében van mi? Ott is csak egy van. Melyik a HP-s ez? Tehát itt kaptunk elvileg egy új hatchetet. Egy 2-est. Strength-et ad, az mondjuk nem rossz. A másikat lehet szétszedni. Ezt is. Const. Ez is constos, ugye? Igen. Plusz max heal. Meg. Vagy pattern. De hogy ez ilyen craftolási item jó van. Ezt nem dobjuk ki. Ben. Kesztyű. Pályamot. Compare. Const. Ja. Egy
elvetés, és ezt rádobjuk oda. Csodálkozok, tényleg a szerveren nem nagyon lehet látni magyar bármilyen megnyilvánulást. Még elvileg elég sok magyar van ezen a szerveren. Elméletileg. Nézzünk, hogy milyen chaten globálon vagyok pedig. Jó van. Ez melyik ez a... Voltam, itt van a horgász... Ja, horgászküldetés volt itt, igen. Én ezért elsétáltam ide, és azért van aktiválva ez a shrine. És ide kell jönni a városba, faluba. Ez most melyik? Ja, igen, itt ez a falu, ahol most van már egy ilyen kis... Bástinyó. Ugye ez már az előző talán ilyen történ... Jó, és nem ez, az a másik. Ez szerintem ez új. Pitching hay and shoveling manure. It doesn't suit you, Priscilla. Puts my mind at ease. Clear, complicated work. And when was the keen swordplay of our most dutiful knight ever complicated? I only raise my sword now to keep the lost at bay. Priscilla, you're not making any sense. I can't even say it. You wouldn't believe me anyway. We were naive to be so hopeful. I cannot imagine what's come over her. Sir Priscilla was Pridewen's most honorable knight. And now, when we need her most, she refuses my orders. Everyone seems to think Gawain's already assumed command. Lockney is in outright defiance. He's changed. I don't even know him anymore. Is that what you discovered in the ruins? Was Lockney behind the strange tablet at the mine? The pirates, too? I am having trouble understanding what his ultimate goal is, or if he even has one. I don't know. I now question everything the minister said, but the knights at Aeternum Keep did meet Sir Gawain. Priscilla did tell me that much. Priscilla was there, in fact, but she won't talk about it. It's infuriating. I need a moment to collect myself. If you are so inclined, you should try and talk to her. Most is az előbb tovább ugrott, most megint nem ugrik tovább. És vége a párbeszéd. Oké. If you're expecting to have more luck flying me for answers than the Knight Regent, think again. I don't know you, and I sure as hell don't owe you anything. And truth be told, I don't owe her either. I've forsworn my oath. The politics of Pridewen are no longer my concern. I'm perfectly capable of defending my land and estate. Outside of that, it's none of my business what goes on, who falls, and who doesn't. The knights I served with at Aeternum Keep were the bravest, most loyal men and women I've ever known. To think of them as fallen, it's too much to bear. I believe that to be the case, though some may remain. I left one day, and I haven't gone back. If you want to know what's happened at Aeternum Keep, I suggest you go and have a look for yourself. Then you can try to explain it to the Knight Regent. I've said as much as I'm going to say. You and the Knight Regent are welcome to shelter here, but I'll answer no more questions. If you are going to venture into Aeternum Keep, the knights I served with at Aeternum Keep were the bravest, most loyal men and women I've ever known.
To think of them as fallen, it's too much to bear. I believe that to be the case, though some may remain. I left one day, and I haven't gone back. If you want to know what's happened at Tirnan Keep, I suggest you go and have a look for yourself. Then you can try to explain it to the Night Regent. I've said as much as I'm going to say. You and the Night Regent are welcome to shelter here, but I'll answer no more questions. If you are going to venture... Elmondta háromszor ugyanazt. Kb. Háromszor ismételt el. Na jó van. Igen, itt van egy mellékköldi. Bár mondjuk lehet. As royal Igen. ladies, we've always been protected. We led lavish lives in the Joseon court, and for a while, in Ebonscale Reach. It's the first time we're living out in the wilds, like common folk. We're trying to adapt. Yes. Once upon a time, I was even destined to be queen. But I lost my betrothed to the sea, on our way to the island. My mother hasn't given up hope I will be married one day. She fears the worst, if I don't. That I'll turn into a lost. Like the ones who haunt this island. A creature with no purpose but to haunt women with better prospects. Mother grew up with tales of the virgin ghost. It's hard to shake her out of her belief. My mother will have your ear off with all her arguments. For now, I'll surrender to the shadow of her blind belief. Unless, do you think there's a way you could bring back artifacts? To prove some lost used to be married? Okay. Unload it from the cart. Milyen kart? Az nem az. Milyenkor ezt kéne? Itt mellettünk ott van. Most ezzel mit kell csinálni? Meg kell védeni. X-szőlő. Ott van egy. Ott egy. Nem ide jön. Meg egy percig ugyanez.
Meg egy perc. Pont. Kicsivel többen jönnek, hál' Isten. Remaining. De készen lesz. Control. No. Oh, that's not. Ciao, Feri. Ez lesz ki. Meg lett. Ja, ez egy új kari. Ugye most átalakították meg ezt a sztorit. Vannak benne új kisebb küldetések. Kicsivel jobban vezetett az egész. Úgyhogy gondoltam, végig tudom újra. Szép apránként, most nem úgy, hogy minden nap, de heti egy, 2 heti egy. Na, az jó. Melik, van itt még melik? Ó, 2 melékküld is itt van. Hol van melékküldi még? Itt jelzett, ott van egy, és ott a másik. Ja, már kellett. Show me your smile. Your teeth are radiant. Do you use miswak to brush them? In the Ottoman Empire, everyone had good teeth. Here, not so much. Here, people eat whatever they get. More days than a snail has teeth. I left to pursue my great ideas in my reckless youth. I still feel as reckless and almost as young. And if I can get enough wolf teeth, I'll finally be able to craft my invention. I already have 26 pearly white wolf fangs. I need 6 more, just like them. They should be from robust middle-aged wolves. Warriors, if you could spot them. Could you get the teeth for me? I'll be grateful. Miért nem azt írtam ki? Aaru, te. Erre tart. Hát, genyó, bubi, hát oda van írva a címbe, nem? Midage War Memory Organ Spot. A címbe is ott van, Aaru. Az. Egyben retardozik minden. Ilyen egy bunkót. Ó, ez YouTube követés volt és feliratkozás. Köszi, aki csinálta.
Ennek is kell berakjak hangot, baszki. Be van kapcsolva az OBS-be az is most. Ó, ezek hol van a másik mellék? Ja, itt van, jó feljövök. Ja, nekem megvan a DLC is, csak még nem játszottam vele. Pedig megvolt a 260-as kari, most egyet kitöröltem. I've been ruined. I can't work like I once used to. Oh, what good are hands when your mind is occupied by the demons that plague your dreams? Scars. My father's mistakes wore him down till he broke. He always thought the world was better. He shattered when he saw the truth. He lost himself in making glassworks. People came from all over the island to buy them. He had a deep relationship with glass, knew exactly which mineral would elicit the color he desired. His works were treasures that brought hope. But now, they're lost in a house filled with horrors. Would you? I can't step foot in that house. There are too many memories. It isn't easy to be second place in your father's eyes. Please just get the glassworks, if you can. If you can't. Ja, azt tudom, hogy level 20-nál van evel falfele a paci. Hát bétában is megcsináltam meg igazából. Az egy küldetés, amit megcsináltam, amikor megvettem a DLC-t. Mert megnéztem, ugye nekem volt egy géphibám még évelején, meg az ötti jó pár évbe, és most akkor vettem egy új videókártyát. Ott is egy 3-as, meg itt is. Akkor, amikor megvettem a kártyát, utána kipróbáltam amúgy a New World-ot, és akkor csináltam meg a Mount-os küldit. De én ahogy észrevettem, sokat nem dob. Olyan értelemben, hogy nem sokkal gyorsabb, mint a futás. De persze meg fogom csinálni úgy, hogy meg lesz. Nekem igazából régebben se volt gond vele. Csak valamiért az előző kártyám nem nagyon szerette ezt a konfigurációt, ami most van. És ezért lecseréltem azt a kártyát. Azzal volt egy kis problémám. Annál a kártyánál volt probléma. FPS gond meg hasonló, de amúgy meg nem volt semmilyen gond. Most direkt a DirectX 12-es verziót használom. Ja, tudom, most is azért van jó pár. Nem bírták kiküszöbölni még a városokban lévő laggot. Az még mindig erőteljesen droppos. De most így, hogy van FSL legalább a játékban, így elég jó. Nem olyan vészesen. Durva az a drop. Még tudjunk ilyeneket. Ma neki kell álljak gyűjtögetni is. Az nem most lesz szerintem még.
megvan. Nézzük, mik vannak. Oda kéne menni. És lesz ennek a... Ja igen, itt lesz a vége annak a küldinek. Nekünk ide le kell menni Brockenba. A másik kettőt is megcsinálni. Ja, úgyhogy megyünk az egyest először. Arra kíváncsi, hogy mikorra fogják berakni a DLSS-t. És mikortól lesz nem beta verziós a DirectX 12-ös apja a játéknak. Itt FSL-nél van egy-két nem éppen jól kinéző ilyen negatív hatása a felskálázásnak. Az élrecésedés, meg homályosodás az itt észrevehető még quality beállítások mellett is az FSL-nél. DLSS-nél azért nem szokott ilyen lenni. Nem hiszem, azt szerintem jön egy nagyobb, vagy egy season kezdés, vagy valami. Nem akkor fogják. Mondjuk inkább később dobják ki, mint úgy csináljanak, mint mondjuk a Crytek-esek a Han Showdown-nál. Hiába rakták be a DirectX 12-t, hát katasztrófa, hogy fut. Pedig elméletileg mondta, hogy jobban kéne fusson, mint DirectX 11-en, mert sokkal jobban kéne kezelje az erőforrásokat. És akkor most van itt a 3 darab kis boss, vagy mi a fene. Ezt a oda hogyan is kellett felmenni? Itt. A bétában mennyien voltak? Följebb lett izé. Nagy boss. Itt van. Hawk Knight Hook. Hawk 2 Knight. Ez a haver az elfelejtett lootolni az elején. Azért jött vissza. Nekem annyi azért nincs, én talán 600-at játszottuk, 700-at. Megnéztem a bétát, mert én nem néztem utána semminek, szóval... nem informálódtam erről az új verzióról. Csak terveztem, hogy majd fogok játszani vele a DLC miatt. És akkor utána augusztusban láttam, megmondták is, hogy
pimpelnek egy kicsit a játékon, meg átalakítsák, azt mondom, jó van, akkor lecsekkolom, hogy milyen. Jó. A régen az a izé? Az is kaja, jó. Jó, és akkor most oda lehet bemenni, ha minden igaz. Vagy még nem. Ja nem, mert még kint van egy. Itt lesz valahol. Ja, ott van. Hoppá. Nem jó az a szurkapiszka hátam mögött. Mondjuk egy 4-est. Itt futi. Csak jött még egy szurkapiszka. Fikás. Alébb jövök. Jó. Szerintem... Ja. Nyomkodhatom az 1-est. Nincsen cooldown a kajákon? Régen nem így volt. Nélkül ne fusson vissza az a buzi. Idegesítő is volt. Egy-két dolog. Jó, most az, hogy heal potion, az mondjuk izés. Talán azt mondom, oké. Okay. For centuries the throne has been empty. Yet you served faithfully, never once questioning your duty. Now, as the heir returns to claim his rightful place, you have the honor of being the first to kneel before him. Let us recite the oath. For the glory of Avalon, I swear my honor and allegiance to crown and bloodline of the king, for this day and until the end of eternity. Behold, the heir of Artorias, High King Gawain! Swear. Be strong now. I will bestow his blessing. Ahogy ő volt, aki elmenekült.
Most kéne menni a 4-esre talán. Igen. 4-es után a 3-as. Ja, láttam. Észrevettem nagyon sok mindent már eddig is. R02. Hát ezen is változtathatnának egy kicsit, mert rámész a papírra, és ki akarsz lépni, és 2-ször eszk. Nyugodtan egy eszkel is ki lehessen lépni. Úgyhogy ha vissza akarod nézni, vissza tudod nézni a menübe. Oké, itt mit akar? Oliver. Az hol van Oliver? Az volt. Még ezt is néztem. Itt kell egy 3 levél. Néztem. És ez. Hoppasz. Ja, ezeknél a köcsögöknél van. Nem dobott. Random. Ott még kell egy. Ennél megjelzi. Jó. Lehet visszamenni. Igen, Oliver Pálvér. De itt még van valahol egy küldi, itt van fölöttem pont a 2-es. Szedjem le, ha le tudom persze.
kell kinyílni először. A kicsik is elpusztulnak. Megvan. Csak egyik dobott izét. Nice, fogadt. Oké, és akkor kell még egy, remélhetőleg egyből kidobja. Kidobta. Skilling. Ugye itt a csonti. Ott van a haver. Ott is betámad. Szedjük gyorsan. Getting into the house must not have been easy. I am grateful for your courage. These are the last things I have of my father. At least he got to spend his last days with his precious work. He wrote me letters. I'll read his words, although I am fearful of what they may reveal. Isn't it ironic that my emotions are as fragile as his glass? At least his works have value. Igen, maszket. Itt valahol még van egy kettes küldi, ott. Ja, meg ide. Az összefogorvos. De vagy hasonló. You spotted the wolves well. Middle-aged, strong, aggressive fighters most likely. Oh, these are the perfect fangs. They're sparkly, they're white. They can cut through meat. The first of its kind dental weapon for the toothless elderly among us. Those who have the punch, but lack the bite. Ciao. One chomp from these pearly beauties will make an attacker regret their choices. Brilliant, no? Brilliant, így van. Na. Akkor menjünk vissza ebbe a kis erődbe. Ott lövöldöznek már. Ismeretsünk, igen, és ott van a mellékküldetésünk. Good, really good. Wedding rings and the love letters. So some of the lost used to be married once?
That makes no sense. And you're saying that even getting married doesn't keep you from turning into one of these creatures. How disturbing. A talisman to ward off evil spirits. What a clever idea. Why don't you use the wedding rings? Maybe they'll influence Nabi, and she'll want to get married sooner. Nem dobott tovább? Jó, akkor nyomok én. Oké, ezt kiszedjük szépen. Már forge. Igazi, ezt nézzük. A talisman? To protect me from evil and lower my chances of a talisman? To protect me from evil and lower my chances of turning into a ghost? Does this mean my mother no longer believes marrying is protection against turning into the lost? Lost. And my mother will always want that. If she ever turned into a lost, which I hope she never does, she'd follow me around with the sole purpose of getting me married. And probably scare all my suitors away. Köszi, ciao. Visszatérünk majd erre. Kár. Na. Reshade. Na, mi van ide bent? You have a duty. If the king is here, why aren't you by his side? I don't belong there. How can you say that? Your oath is your bond. What could be more important? My oath was to the king, not a monster. Damn it, Gawain is lost, Jay. A soulless husk. I will not serve such a thing. Lost? But Minister Lochner says he's been preparing. Lochner has joined his king in darkness, and so have the other knights. How? How did this come to pass? Hát igen, ez érdekes. Na. Are you happy now? If you've been to Tirnan Keep, I'm assuming you know the truth. Sir Gawain is lost, and he and Lochner intend to rule a lost kingdom. Thank you, I suppose. Though I have no further need of it. My days as a knight are done. I fought honorably to protect Artorias and his legacy for several lifetimes. But I will not follow the heir down this path. Nor will I stand against him. Prydwen is Sir Gawain's right by blood. And though I've forsworn my duty to the bloodline, I will not oppose him, even if he is lost. There are some benefits to being new to the island, aren't there? Maybe fate has ordained you to be the one to shoulder this burden. If you fought your way into Tirnan Keep and returned with your soul intact, you are valiant, at least. If Jay wishes to fight, she's fortunate to have you. That's... It's not what I'm going to do. I cannot. I cannot fight in this battle. I buried my arms and knight's armor. My fighting days are done. Thank you for understanding. And for your support of the Knight Regent. You should go to her now. I hope you both find your way forward.
Na. Meg itt van bent, ugye? 19-es szint. Pillanat. Kíváncsi vagyok, hogy milyen scamminget akar itt eladni ez a Michel Pro. Pár pillanatot kiírnék. Amit akartam? A chat alertet akartam átizélni. De nem, az chat sound. Az hol is van? Alert box. Itt van az. Tipo. Twitch, de nem Twitch, hanem YouTube. Select. Igen, szép. Hello. Szép. Ó, hogyha véletlenül használom, akkor itt ez is ez legalább legyen. Ez a hang. Most akkor nézzük majd. Azt akar ez a izé. Oké, nem is érdekel. Hogy van X. Na, folytassuk tovább. So you've been to Aeternum Keep and saw the horrors Priscilla described? I can't imagine. Gawain, Lochner. This is worse than even my darkest fears. Yes. As Knight Regent, it is my duty to defend the kingdom against all threats. Lochner may believe the kingdom is the bloodline, but I know it to be the people. And I will fight for the people of Prydwen until the last shred of my soul is forfeit. You have no such duty, but I welcome the support if you will fight at my side. First priority is ensuring Prydwen is prepared to defend itself against whatever threats emerge. Second, we must look south. Oh, what have I done? I just realized I sent Grace to scout the southern shore with no idea what she's walking into. You must go after her with great haste, lest she walks right into a trap. Thank you. I will return to Prydwen. As regent, that's where I belong, whether the city stands or falls. I will rally whatever knights remain to our defenses. She'll have to make her own choices. I must collect myself before I head north. I'll say our farewells. You should leave now. Find Grace and ensure she's safe. If possible, get a sense of what we're up against and then return to Prydwen and we will make our stand. Godspeed, my friend. Okay, Godspeed, my friend. Nincs máshol papírocska? Nincs. Most kellek valakit kinyírtak? Csak ezeket akarom leszedni. Ezeket a helveket is leszedem.
Jó kis tök. Vagy mi a fene ez? Leszpamnolt az a nagy dögállat. Valószínűleg helm. Szedjem fel. Jó. 3-3, igen, és ide kéne lemenjek. És ott felül meg vannak mellékküldik. No good, ez a rossz. Olyan, ott majd. Jó, akkor lefele. Visz minket az utunk. Nézzük meg, nincs semmi mellékküldetésünk, csak az, aha, az oké, és jó, ez csak kell csinálni kaját. Jó. A kukoricaleszedés is izének, aha, annak számít gatheringnek. De igaz, ja tényleg ám, véletlen nincsenek, de van 2 is. Ja. Storage. Storage. Mondjuk úgy se kéne, de mindegy. És van egy cuccos. Ja, itt ezek ilyen alakulkomok. Fel tudtam ugrálni, vagy sem? Nagy valószínűséggel nem. Bár mondjuk itt lehet. Így igen. Arra fel. Most már vas nem szedek föl, mert mondjuk ilyent kéne kiszedni, csak ahová meg 30-as izé gathering kell hozzá. Te ezekhez. Ez micsoda? Sok spirit. Nem, ezt ütni kell. Ott a Yeti. Hatalmas pöccse van neki. A 25-ös nagy pöcsű. Annak nem állunk neki. Bétában neki álltam, de nem volt jó vége. Beagrózott volna a falon keresztül. Sok bubble. Az a tüzes virág talán.
Valamelyiket lehetett szedni, tudom, az elején már. Mindegyik 30-as. El kell menjek majd a izéhez. Sokbából ezt se tudom. Menjünk szépen. Beaktiváljuk ott a teleportot. És parkas. Csomóvas. És 30-as. Jó. Szerintem el lehet, hogy addig XP-set, de nem. Kögyötött. Reggelset rá kell nyomni. About time I got some reinforcements down here. Remember that lost pirate den in the north? That's a small affair compared to this place. Our good friend Minister Lochner was here too. Those Egypts who followed him are all lost now and under his command. What about you? Learned anything new? What? Ah, you're joking me. This true heir everyone's so excited about is actually a soulless ghoul. Ah, I guess now the minister's plan makes sense. That bastard Lochner is planning to turn all of Monarch's bluffs to lost. I guess though the scariest part is how close he is to succeeding. They're clearly making preparations here to launch an attack on Pridewind. Hordes of lost, stockpiles of explosives. I'd say they're about to make their move. Well, we've discussed this partnership before, haven't we? I get the lay of the land, and you do the battling part. You'll be facing long odds, but you're like a lucky anchor. I'd consider making a wager on you, regardless. Not a problem. I'll always tell it to you straight. I'd suggest you destroy as many explosives as you can, and take out that glowing altar too. Now, what would you have me do? Now there's an order I don't mind following. I could use a cup of mead after all this crawling around. I'll go and tell the Night Region what's what, but my hopes go with you. It's better if these bastards never set sail. No. Sabotage. Most nem kaptak újat. Aha, vágom, és itt van még egy. Majd én visszafele. Fölveszik azt a mellékküldetést. Utána lassan már el kell gondolkodni, hogy melyik frakcióba is állunk be, de én nagyon a zöldekre tippelek. Nincs itt még vagy növény, amit le lehet szedni. Mi az a nagy sárga? Ki vagy előbb az zászló?
Expedíció. Brightwood War. Na mindegy. Itt kell 3-at kell. És 3-at. Kis potato, meg tomato. A kis explozív megvan. Azt kell már csak. Rosszabb pisztolyával. Hello, bello. Köszönöm szépen a YouTube-os követést, és feliratkozást. Gyorsan megcsináltam, hogy legalább a hang legyen, az, ami a Twitch-en is van. Ezt majd átraktam. Azt kinyírom. Megvan. Burnship. Adjunk egyet. Jó kis recovery. Italia. What's that?
Ó, ez lesz az, ahol két szobrot vagy a fenét kell megtalálni. Kifele majd szépen megzélem. Összeszedem a ládákat. Visszafut. Dugnak. Mindjárt meg lesz 20-as szint. Oldalt kell lemenni? Nem jött össze. Ja, itt van a tábla. Megvan. A szuplit kilútolni. Papírt felvenni. Ezt meg elpusztítani. Easy. Na, most már csak annyit kell tenni, hogy a maradék pár ládát kilútolni. Itt eljöttem el, úgyhogy már csak egy láda van ott kijjebb talán. Én megnézem, ott van egy papír. Ez micsoda? Exit portál. Jó, azt a papírt meg felszedem. Ne találj el. Általán. Se eltalál akkor is. Jó. Papír. Megvan. Nézzük meg, hova visz ez az exit. Egyből vissza a küldetésadóhoz. Nem, az épületnek elé visz. Jó van. Ezt beaktiváltam, ugye? Igen. Jó. Nézzük meg. Igen, const. Jó. 2. És ez Bezek. Bezeg itt egyből kinyomja.
Szedjem ki még egyszer. Na, még ennyi szint, és akkor meg tudom szedni azokat a nagyobb gateringelhető dolgokat is. Meg annyit körbenézek. Látom, hogy a W.SKILL az nekünk még nem kell. Már Everfall, ugye? Maruders és Everfall. Itt van a Covenantos küldi. Ott valahol van a Maruders-es, úgyhogy következek ide. Banana smoothie. What folly we have committed! We unleashed the most tragic magic by giving in to Fatima's whims. We made a talking mirror that berates me for my decisions every minute, every hour, every day. It just doesn't stop. I had to. Her words are still pounding in my head. I broke her heart, and now I've broken her mirror. Maybe that's why she won't stop haunting me. See, I do. Fatima was the joy of my soul once. I left Spain, left my family because of my love for her. I love my querida even when we fought, even when her cloudy gray eyes turned into a storm. You are right. She speaks through another large mirror in the cove that's filled with pirates. I'll need your help to break it, but I must get her taunts out of my head. Jaj, ennek minden baja van. Hol vagy? Ott van. Surprised to see me, are you? Brushing the dirt from my armor was no easy task. But after your friend Grace told me you were here alone, I had to come. My heart was conflicted. But in the end, I took an oath as the protector of the kingdom, not a single ruler. I won't forget that again. Of course, it seems I arrived too late. Hearing the ruckus and seeing the smoke, I assume you succeeded in disrupting their war preparations? Well, there's something to be grateful for. Even if I am a little disappointed I missed all the action. Perhaps we don't stop there. You see, I know where Sir Gawain and Lochner are conspiring in darkness to steal all our souls. They're in Gawain's ancestral home, Corbenic Castle. I thought you might. It is indeed best for Pridewind that the Knight Regent is safe and fortifying the keep. You and I are more expendable. Make no mistake, Gawain is every bit a knight of legend, and Lochner's a diabolical snake. This will not be an easy fight, but it is a necessary one. Ha! Then let's get on with it, shall we? Corbenic Castle is just across the water to the west. I will go ahead and scout the castle's defenses. Don't take long. Na már ez jön. Jó, mi úgyis ide megyünk először. És lehet, hogy utána itt a Level Seizedhez is át kéne menni. Teleportot aktiválni. Ezek a szöllők.
Ki is jött ugye a pacis küldetés. What the fuck is this? Az elég gyors volt. Szép. Minden, ami nem kajl és nem hatchet, az kuka. Meg az is. Az is. Az is. Ó, mondjuk most ezt nézzük meg. Rétebb és inkább ez kuka. Így. Igen, kuka. Kuka. 3 strength, 6 strength. 6 const. Okay. Yes. Igen. Helyem ott. Meg be kell tanulni. Rossz. Strength. Jó. Jó. Avascript 3. Okés. K betűs. Igen. És többi az oda. Jó. Jó, nem arra kell menjek, arra fel. Ez annyira nem érdekel. Még szerintem az lesz, hogy megcsináljuk majd azt a várat, meg az, ami most kijött küldetés. A lovast még nem, az oda Everparkba úgyis mindjárt át fog vinni a sztori. Gényom megáll az a szar, és hiába ötöm, mert ugye vissza kell forduljon, vissza kell menni a helyére. Itt Bastion. Azt kiszedték. Egy pillanat, itt megállok, mert Scammer haverra kíváncsi vagyok. Pillanat, csak itt van egy igazi scammerke. Kíváncsi vagyok üzé. Mit fog írni? Egy terve a honlapról rendeljére kevés izét. Kevés nézőt majd. Nem verünk át, nyugodtan megadhatod a izé bankkártyádat. Ó. Ugyanilyen kalóz az is, akivel beszélek most. Brigand Bastion. Az izék voltak, nem? Na. Igen, itt a mellékküldi.
Oké, és Collect Protect Amulet. Itt a környéken mi? Aha, itt. Megvan. Protect Amulet még egy 4 darab kéne. Gondolom csak ilyen ellenfelekből esik. Ja. Szépen kell. Aztán blocking. Itt is vannak még, vagy nincs. Az explozív van. De van valami Mati. Azt is gateringeljük le. Hamarosan vele kell pakoljak a stashbe, mert tele van mindennel a táska. Itt ezen a szélső részen is kell legyen egy pár ellenfél. Ott hát nem az explozívos oldal. Explozív. Tomato, Trollation, Manna. És ide átmegyek. Hát a kicsivel több sikerem van. Vannak itt is losztok, úgyhogy meg a kettőkkel. Jó. Oké. Tetakuma. Jó, kicsit ezeket most már kinyírom. Szerintem visszamegyek Redwinbe. Ó, de nem, mert itt belül van, vagy küldim. Itt képbe. Megyünk oda. És utána megyünk vissza. Hol van a monarch, ezt mondta, át akkor oda nem megyünk vissza, akkor onnan megyünk ide. Most ott fejezzük be majd ezt a részt. Nikitaké, pulykák. A Magyar Pulykák Szövetsége ajánlásával.
Ez a túlsó rész. Ez izé? Notes. Hol van az a 4-es? Így itt bent. Be kell menjek a barlangba megint. Igen, ezt szerintem baszki nem biztos, hogy meg volt az a küldi. Sőt, biztos, hogy nem volt meg ez a küldi. Tudok kell bemenni ebbe a képbe. Spotted bear. What the fuck is this? Spotted bear. Akarj megenni. Körül van. Együtt lesz. Steam. Én szerintem rossz helyen jött. Igen, jó. Mehetek le. Valahol itt szerintem itt leérek. Jó. Kilútolom ezt. Csak nem élnek utol addig, amíg... Itt lesz valahol. Az cuccos. Üles. Bejön ott.
Lent lesz, vagy fönt? Fatima. Jó, meg is van. Most már csak vissza kéne menni, leadni a két küldit, vagy az egyiket, a másik az fönt van Redwinbe. És át kell úszni a folyón, vagyis azon a tón. Silver. Lehet. Vega. Kopmo. Ja. Mondják, kint is vagyunk. Hoppá. Ezt szedjük ki. És csak elfut idáig a bunkója. Már 18-nál vagyunk. Tök kéne Kender, vagy minek mondják? Nem Herbs, mi is annak a neve? Hemp. Hempet kéne szedni, mert abból elég jól nyomja az XP-t. How is it that you could love someone, and yet living with them can slowly destroy you? This island didn't help. But oh, Fatima, I miss you so much. Meg is lett. Nézzünk körbe, közelbe semmi nincs. Ugye vannak mellékküldik, és akkor így ide kell, most ide kell először ússzak, és úgy utána oda. Úgyhogy indulás. Indulás túl. Most én valahogy úgy veszem észre amúgy, hogy szétszóltabban vannak a küldetések. Egy-két küldetést átraktak így időpontba, vagy? Mert itt még ilyen 4-5 küldetésem volt a bét alatt. Most azért itt van kőkemény 2. És még ugyanígy csináltam a küldetésre, bár lehet, hogy másképp csináltam tényleg a küldiket. Minimálisan másképp. Mondjuk lehet az is, hogy átalakították, hogy ne legyen olyan monoton. Le kellene annyit futkorászni.
Mindjárt túl is vagyunk. Hol van az előző teleport? Ott az alsó, nem? Ott valahol van az a shrine. Nem tudom, itt az úszás így ezzel a shiftes megoldásra gyorsabb lenne. Mind a sima gyaloglás, mind a ló. Nem tudták alá balanszolni, hogy mi. Ott van a bástya. Majd kimegyünk gyorsan. Hogy ott lesz a teleport, lehet, hogy ott lesz. Egy el kéne menni mind a kettőt aktiválni. Nem, itt van előttem. Jó, akkor nem kell oda menni. Jaja. Most különböző tornyok vannak ott. Ezt lesz a sámán. Te menj, gyorsan halnak. Jó van, itt bejön az volt. Kiért úgy gyorsan, de... Itt ilult. Jó. Oda kell menni. Lehet, hogy hagyjuk így ezzel. Hogy ott egy boss fight lesz a végén. Ennyi az idő ténylegesbe. Talán belefér. Jó, még belefér ez a rész. Ott van a izé. Teleport aktív, és utána. Jó. Ott van. Azt hittem, itt van egyből a izé bejárat mellett. Aki van. Here we are. Home to one of King Artorius' greatest knights and his heir. It was a bastion of valor back then. Today it's a monument to darkness. I look to the ramparts and I recognize many knights, now lost. They were dear friends. This will not be easy for me. No, but I do. This is my duty, and I am sworn to it. You can attack from the gates, and I will use a hidden entrance on the other side of the castle.
Your courage is unquestionable, and I've witnessed your prowess in battle. I will fight my way up from below, and we will confront Gawain together. Gawain and Lochner must be defeated, whatever it takes. Godspeed to us both, friend. Irány befele. Verem. Menjünk fölfelé, és akkor mindjárt ott is vagyunk. Ja. Föl kell ide jönni. Sultrial. Large street feed function required. Entering. Oops, new world is crashed. Oh no. New world is crashed. Az szép. Yes, igen, küld el. Mi lesz a memória lékese ízé. Mindegy. Most elméletileg a DirectX 12-es indul ismét. Mondja vissza, jön talán a játék, vagy nem. Jó, visszajött, jó. Okay. A épület előtt megint. Tehát is rakom, hol van. Igen, az így okés. Jó.
Jó. Menjünk is neki megint. Nézzük, Soul Crash lesz, vagy nem Soul Crash? Hát ez bizony Crash. Akkor... Yes. Igen. Át kell rakja most a izét. Hol is van játék indítása? Mindjárt kiderül. Simán rakom. Akkor most be tudom állítani a... Hol van New World, Property. Igen. New World Launcher. Remélem mindjárt is jön. Most meg így nem jön ki? Ki kéne gyere? 10. Akkor ezek szerint mégse úgy nyitottál. Nézzük meg. De úgy nyitottál pedig. Jó, hát lényeg, hogy bejött. Jó. Mondjad. Hát tudom, hogy nincs kép a streamon, mivel kifogyott a játék egymásnak kétszer is. Ez lenne az? Ez lesz azért. Jó, akkor DirectX 12-et nem előtessük most. Ja nem az, nem a kártya, de idiót. Élet on, élet. Jesus. Nem a kártya ez a játéknak, DirectX 12 még elég béta. Na mindjárt kiderül, hogyha most így kifagy, akkor kártyán. Na, Crash. Már most betölt. Nem, valamit nem... My liege, it is now my honor to join you, without reservation. Raise your sword. And now, you shall be the first to experience the King's justice. My lord, I leave this wretch to you. Az olyan, mint egy nagy cica. Hogy is kellett ezt tízelni? A loknét kellett kinyomni? Loknét.
Lépünk egyet. Ilyent is tud ez a buzi. Igen, és most kell a ablakat szétütni. Kilövöldöz. Megvan az oltár is. Összeállt. Cica! For the glory of Avalon. Until the end of eternity. Jönk ide hátra. Oké. Ez is szót jár. Meg is van. Csak ki kell sétáljak innen, és utána tudok teleportálni. I am sorry I arrived late to Gawain's Hall. The lost knights fought fiercely and with cold resolve. I arrived only in time to see Lochner fall. Your courage and valor have spared Prydwen from a dreadful fate. The Knight Regent will undoubtedly want to cover your chest in medals. Of course. She has led us admirably for many decades now, and the people adore her. Probably even more after this. With Gawain exposed and defeated, however, the question of the true heir is settled. It might clear the way for a new monarch. Now that is an excellent idea. I can think of no one more deserving. A new queen to lead us into a new age, with new hopes and vision for the future. I will go to Prydwen to share Gawain's sorry end. And I will discuss your suggestion. You must come too. If there is to be a coronation, you must attend. Oké, most itt is egy mellékküldi. Jó, visszamegyünk a mellékküldiet. Mi az idő? There you go, iPhone.
Akkor. Tudok én lejön az a küldetés. Elég küldi. Errefele. Hogy tudok itt ugrálni? Nem. Papír. Ez megvan, és az is már itt van szerintem. Igen, úgyhogy recall in. Akkor vissza is jöttünk. Nagyon bevagoltam Mr. Song. Really? You found something that belonged to my family? What is it? Who are they? Where can I meet them? Ooh, give me that. Sure, she was a prestigious knight in the time of Artorius himself. I can't believe it. This knight business runs in my blood. Thank you for bringing this to me. I'm going to keep it as a reminder. Jó, ez is megvan. Most ez szint is megvan. Igen, a ölt is el kéne kapni gyorsan. Most így itt lesz ugye. Grace. Hello, friend. I hope this day is treating you with kindness. Would you have time to help a fellow? Regrettably, the people I was trying to protect have turned into the lost. May fortune be with you. I'd come to the settlement to find help, but no one had time to listen. It takes a special person to go out of their way to help someone else. Did you find everyone's amulets? Thank you, friend. You have put my mind at ease. The problems on this island are larger than those I've experienced, and one can't use their hand to force the sun to set. Jó, protektív amulet. Mondom, ez is konstos. De gyengé, mint a mostani, úgyhogy igazából ez jöhet. Ezeket salvage. Spear.
Az mi volt ott? Egyes izék. Salvage. Jó. Megnézzük meg a cinematikot. Ha jól emlik, akkor most lesz egy cinematik, amit nem néztünk meg még. Bét alatt se. Itt. Amit lesz, amit szélen. Ja. Egy hosszabb cinematik lesz, és akkor ezzel indulunk el felfele. This is already more fanfare than I had hoped for. As far as coronations go, I would say this is fairly modest. A ceremony befitting our humble new queen. Queen? I'm not sure I'll ever get used to hearing that. No more stalling, my queen. People of Pridewind, honored guests. Together, we have endured great hardships. But despite it all, a steady hand has guided us through the storm. May I present to you... Queen Jinjay of Pridewind. Talk to Jinjay. I'm glad you made it. We waited as long as we could. I think the people of Pridewind wanted to ensure all the preparations for Gawain were put to use. But it wouldn't have felt right without you. This victory really belongs to you, truly. And Priscilla's account of your heroics only reinforces that. I'll take the compliment. I'll need all the confidence I can get if I'm to rule this land as a monarch. I still haven't quite got used to the idea. I was hoping your friend Grace would make an appearance today, but I guess she meant it when she said she was heading north. But what's next for you? You would make a fine knight, and we sorely need to rebuild the Order. But I also understand if voices are calling you elsewhere. You hear the voice of corruption? I've heard legends of its insidious torment. What an awful burden you must bear. I had no idea. In the days of Artorias, they say it was the voice of Myrdin that called knights to evil. It drove them mad. I know of no cure, but there's an old man who comes to Pridewind now and then. He goes on and on about corruption. Some say he's deranged, but I see wisdom in his eyes. He fishes the East River. Perhaps if you seek him out, he will help you. Igen, most jön Jonas Brothers. Ugye? Igen. Csak itt van egy mellékküldi. Progress question. Ja, szerintem ezt felveszem, vagy oda közelébe megyek, azt ennyi volt. Ez a stream, videó. Ki hol nézi éppen. Közel megyek ehhez. Na menjünk, bár nem, odáig lefutok és akkor legalább. Tehát ez is ott le fog menni, remélhetőleg, ha nem, akkor meg abba hagyom. Killing me is one thing, but stealing my life's work? Idioti! It was my own fault. Foolish Giacomo. Curse my trusting soul. This means no traveler's rest. A place of rest for weary travelers, of course. I am Giacomo Altoviti, architect. Perhaps you have heard of me? No?
Well, you would have if my workmen hadn't stabbed me in the back literally and run off with my design notebook and tools. So many survivors on this island have no home, no roots. I long to provide that for them. Safety is always the biggest concern. I can create that safety on a much smaller scale. The bastardi left me with nothing, but you're here, so there's hope. The innkeep saw workers a few days ago discussing a notebook of secrets. Suspicious, no? If you begin the hunt, I'll finish business here and follow. A scam. És új sorra kell menjek. Ameddig elmegyek én itt. Lesz a másik kemp ott. Igazából, hogyha leugrálok itt, akkor se vagyok gyorsabb. Ott van gatteringes dolog, ezt felszedem még. Ötös. Egy kalapot nekem nem kell. Van egy papír. Hol
Hol van? Itt az 1-es. Ott a 2-es. Teleport ki van nyitva. Meg ide kell menjünk szerintem, hogy Ironhoz, nem? Vagy ide. Bár nem, valami iszére megyünk mi. Hol van egy ilyen... Nem. Majd így, azt kell jelölni. Jó, érünk. Hemp. Öt. Lehet, hogy itt meg lesz a 30-as szint Gatlingből. Nap az elég jól ad. Hét. Ilyen 29 körül lesz. Majd több nincsen sehol. Most ez 28. Ilyen 29 előtt, vagy 29 elej lesz. Ja. Igen. Megvan. Akkor az 1-es meg 400 van arra fele. Odaig még elfutok, és ott már tényleg vége lesz a videónak, streamnek. Úgyhogy aki gondolja, az kövessen be egy Twitch-en, a névjegyzékben megtaláljátok a többi social platformos linket, megtaláljátok a YouTube-ot, ahol minden volt fönt van tavaly december óta, meg az azelőtti végigjátszások. 170-re van az emberünk, hát közelebb jött.
És TikTokon is érdemes bekövetni, meg Facebookon, meg Instán is. Aki meg YouTube-on nézi ezt a videót, annak meg, ha még nem tette, akkor iratkozzon fel. Nyomjon egy like-ot, dislike-oljon, ha úgy érzi, és írjon kommentet, hogy mi a helyzet. Is that my notebook? Oh, grazie. And what of those coglioni who stabbed me and stole it? The one who had it was corrupted. Ha ha! A fitting end to his greed and treachery. Now the work begins. The safety of a traveler's rest will welcome those weary from their journeys. My goal is for everyone on Aeternum to have a home of their own. And to that end, take this for your own home. You're cunning and resourceful. I like that. But do you truly understand my work? Four walls, a roof? There's not a home. Safety, warmth, comfort. Now that's a home. Now what kind of question is that? What's not great about home ownership? A place to store your belongings, a reliable place to fast travel and respawn? Why, it's simply madness not to own a home if you have the gold. It is sanctuary, a haven that beckons after a long day. It anchors you to the land, and spirit shrines can deposit you gently inside from anywhere on the island. To truly understand, you must purchase a home of your own. Friend, opportunity abounds here. Look around and you'll find prospects for coin. Once you have a home, use the furniture I've given you. Create your own space. Then return, for more work remains to be done. Jó, azt majd megcsináljuk valamikor. Na szóval, és a videó leírásában, YouTube-on videó leírásában megtaláljátok olyanokat a linkeket, amik fönt vannak Twitch-en a névjegyzékben. Ott megtalálta a Discord is, Twitch-en is megtalálta a panelekben, úgyhogy érdemes felcsatlakozni, mert ha közösen is akarunk játszani, akkor ott lesz rá lehetőség, és ott lesz kihirdetve. On the surface, we are still and quiet. But there is a struggle in the darkness below. The outcome? Unpredictable. Away with you, ghost. You'll scare away the fish. I remember you not, and care not to, even if I could. I offer you nothing, but you remain. I can give you a name, if that would help. Some have called me Jonas. There are other names, but they will not speak themselves. One is enough, I think. Only those who seek misery would ask such a thing. You should banish your misery, like I have banished mine. If you do not, only terrible things can come of it. I do not see a hole in your head. Perhaps a hole in your mind. The stones to the north are useful to fill such holes. You can read them if you can find them. Replace your ghost with others. Na, ez is megvan. Ezt a porsói dolgot, ezt megint csak...
Unpin, ez a kettő nem kell, mount, ez marad. Ez a lényeg. Web projekt. Jó. Ja, és akkor ez a vissza. Jó. Úgyhogy köszönöm szépen a figyelmet, mind a két platformon nézzétek a névjegyzéknek, a videó leírását, nyomjátok a lájkokat, diszlájkokat, kommenteljetek, hogy minél több emberhez jusson el, és ezzel segítsétek a munkámat. Köszönöm szépen a figyelmet, és a következő részben, következő streamben találkozunk. Addig is legyetek jók, sziasztok!